Na, úgy. De keményebben itt, a nyakadon. Már ott van, ha már jó. Ez eltört. Na, hadd lássuk. Hát jön. Húzd fel a kis pofát. Most húzd fel. Na, úgy. Hát, de fordulj meg. Csináld, megfogod itt a nadrágodat. A simomat. Úgy. De fordulj meg. Feszítsébe. Ez az. Jó. Fú, bazd meg. Ez igen. Jó, Lajos. Így van. Akkor miért vagy tyúk mellett? Nincs, nem te. Nekem vagy tyúk meg. Feszítsébe. Keményebben itt, nyakra, keményebben. Ez az. Jó! Ez az még jobban. De! De keményen, hogy lássák a nyakarat, lássák. De hogy? Erősen, mint az előbb. Úgy fogod. Erősebben. Úgy. Nem, vedd el. Na. Keményen, úgy. De ez igen, bazd meg. Úgy. De keményen. Kati, vagy. Nyak. Úgy. Keményebben. Még, vagy így levegőt. Keményen, ez az. Így. A hátodat hadd lássák. Úgy a neten, ez az. Ez igen. Így van. Fogd meg a lábodat fogd meg, fordulj meg. Aha. Zogiba. Aha. Ne szarabál le. Nem, na, csináljuk át. Ez nem évi jól. Van, előtt gagyja. Úgy. Ez igen. Erősebben a nyakarat. Úgy, még. Ne nem tudok színi vagy. Ez az. Keményebben. Ó, igazán volt.